Üdv ismét mindenkinek, már rég volt napelemes rendszer, egy kis update per helyzetjelentés, illetve némi probléma. Ugyebár mondtam, hogy ha van valami fejlemény a napelemes rendszeremmel, akkor azt mindenképp megosztom veletek a tapasztalatokat. Most már lassan, ugyebár azt csináltam, hogy összeraktam magát a napelemes rendszert, még ilyen korán 2020 vagy 21 környékén, és akkor még nem volt meg az inverter, de nem így volt, hogy még 6 akkumulátor volt benne, hanem csak maga a töltésvezérlő, kapcsoló, villanyóra, kapcsolók, kötőpont, illetve a régebbi 2 darab 36 amperórás akkumulátor, ami még mindig megvan, és ennek a falnak a másik felén árválkodik a tárolóhelyiségbe, mert nem sikerült megszabadulnom 4 év után tőlük. Szóval a lényeg, hogy azóta már ki kellett cserélnem az akkumulátorokat, a régiket erre a 6-ra, meg mellette megjött ez a SPS inverter, meg lehet látni, hogy bővült még egy plusz polccal, mert amikor elkezdtem használni, akkor még ez a 2 akkumulátortartó polc volt, meg némi kis módosítás volt itt közben. Mi a helyzet a különböző komponensekkel? Hát maguk a vezetékek, pláne ez a vezeték, illetve a napelemek, azról is majd mindjárt megnézem. Főkapcsoló teljesen működik, semmi probléma. Töltésvezérlő, mondták, hogy ne PWM alapú töltésvezérlőt használjak, hanem MPPT, mivel kis mennyiségű akkumulátorbankot, hát 100 amperóra alatti akkumulátorbankot töltök vele, ezekhez meg kevés napelemmel használom, ami fönt van, az a csúcs 400-450 wattnyi napelem, arra ez a töltésvezérlő bőven elég, folyamatosan ügyeli ezt a maximális körülbelül 28,5 voltnyi feszültséget, ilyen csöpögtető fél és 1 amperes áramerősséggel töltve az akkumulátorokat. Eddig azt mondja, hogy valamiért úgy tűnik, hogy kezdi megadni magát a vizés, nem áll. Nem mindegyik funkciót akarja mutatni. Hát akkor úgy tűnik, hogy nem sokára 5 év után ezt is le kell cserélnem. Óra, hát még Csehszlovákiából származik, azóta tökéletesen teszi a dolgát. Amikor felszereltem, akkor 7,valahány kWh volt, már lassan több mint 350 kWh-nyi villanyt már belepakoltam, vagyis megpörgettem. Főkapcsolóval, ami ugyebár a kimeneteket védi zárlat esetén, az is teljesen jó és rendben van, szóval semmi probléma van. A kis kapcsolók tök jól működnek, ugyebár a lenti nagy kapcsolórelé, illetve ugyebár vannak ezek a visszajelző lámpák, ez még tök jól működik, de hát jó pár év után úgy tűnik, hogy ez is elkezdte megadni magát. Ugyebár ez a másik váltókapcsoló ott a kinti kapcsolódobozban, amikor át akarom a hálózatról a hátsó épületrészt váltani a inverterre.
akukról mindjárt, ugyebár ezt a 6 akkumulátort, az első azt hiszem 2 vagy 4 darabot, azt igen 2023 év elején vettem, ugyebár megdöglött az előző 2 36 amperórás aksi. Hát megpróbáltam ugyebár újraéleszteni őket, és sikertelenül, így szerencsére Győrben találtam egy üzletet, ahol viszonylag olcsón 45 000-ért vettem az első pár akkumulátort, de ez a 26 amperóra ez kevésnek bizonyult, így kb. 1 vagy 2 hónapon belül 2023 tavaszán vettem még a második 2 párt is. Ez már majdnem elég volt mindenre, de akkor párhuzamosan egyre több kihasználást tudtam megengedni, de még mindig nem volt elég az a 50, több mint 52-53 wattórányi akkumulátor, vagy amperórányi akkumulátor, mert hát az inverter az közel 100 ampert fel tud szívni, ha ilyen kisebb teljesítményű gépeket hajtok, például ilyen 5-6-7-100 wattos dolgokat, és emiatt azért nem akartam kinyírni az akkumulátorokat, így egy év múlva 2024 ugyebár akkor volt az, hogy ezt az egész rendszert kibővítettem, illetve áthoztam ide a Space-ba, és akkor bővítettem még 2 darab akkumulátorral. Hát ez a új 2 akkumulátor, ez már a 2-es évvel 55 000 forint volt, meg azt hiszem a második pár aksi is, vagy 50. Tudom, ez 45 000 volt, a 2, ez volt azt hiszem 50, ez már 55 000, szóval ilyen jó 150 körülbelül megállt az összes akkumulátor pak, illetve az inverter, bármilyen kis kézi gépet, illetve a húzalas hegesztőt is körülbelül olyan 45-50-55 amper a csúcs, amit olyan 55-60 amperig gond nélkül el tudja vinni mármint a húzalos hegesztőt. Amikor hegesztek vele, úgy állítom be, hogy max 55-60 ampert azt még bírja. Ez a 4 soros kontaktor is eddig nem tapasztaltam, hogy szétégett volna, vagy valami ilyesmi. Szóval ez is még bőven bírja, pedig ilyen közel 100 amperek mennek rá. Ugyebár ez ilyen 24 voltos vezérlésű, és 4x25 ampernyi áramot tud átengedni magán, tehát körülbelül a 100 amper a csúcs, ami folyamatosan mehet át rajta. Ja, inverter az még teljesen okén működik. Igaz, amikor kifolyt a akkumulátorsav az előző aksikból, amikor megpróbáltam újraéleszteni őket, akkor hát kicsit ráfolyt a tetejére, de szerencsére mindent tök jól bírt. Megmutatom kint a napelemeket, hogy hogyan néznek ki. Hát ősz van, és már elkezdenek itt a szomszédban lévő fák is már hullajtani a leveleket. Így már már néha-néha így rámegy az árnyék, de még a oké tartományban van. De még olyasmit észrevettem, hogy ezek a napelemek is most már a lassan 5. évüket töltik, én 2021 óta vannak fent, ha jól emlékszem, igen. Tartójuk úgy tűnik, hogy elég jól bírja, meg hát már elkezdenek a szélei mohásodni. Annyit vettem észre, hogy
néhány napelem, mintha hát, elkezdenek beoxidálódni belülről. De ezt majd, ha jobb idő lesz, a nyári vizit során, ha lesz ilyen nyári vizitem, akkor szerintem közelebbről is megnézem, de ettől függetlenül teljesen jól nyomják a ampert, így is most ebbe a lapos állásba ilyen 1-2 ampert tudnak nyomni akkumulátorok felé. Hát a kábel rögzítést az mindig lecsúszik, szóval ezt kell majd valamikor orvosolnom, lehet, hogy följebb teszem a kábelt, és akkor ne kelljen itt lógnia. De mivel ezek UV álló kábelek, így remélhetőleg semmi gond nem lesz vele a következő években, eddig legalábbis nem tapasztaltam semmilyen problémát ezekkel a kábelekkel. Első látásra hát némi penészedés per algásodás, a mohásodás az észrevehető magukon a napeleme darabokon. Tudja, hogy most már belerohadtak a hátuljában lévő csavarok, mert azért kapja az ívet az időjárástól. Szóval ezeknek a napelemeknek is már csak ilyen néhány éve van hátra, szerintem, nem tudom. Nyáron, amikor jobb lesz az idő, meg lesz időm rá, mert a lavcikli projekt, meg egyéb dolgok elvitték a energiámat, meg időmet, akkor lehet, hogy majd kicsit közelebbről meg fogom nézni őket. Na de vissza a rendszerhez. Most miért is készült ez a videó? Olyasmit vettem észre, hogy ugyebár jó 2 évvel ezelőtt, az egyik nyáron, amikor vettem ezt a kamerát, az 2023 nyara, igen, akkor a kamera vétellel párhuzamosan vettem ezt a töltéskiegyenlítőt, ami segíti az akkumulátorok feszültségét egyenletesen tartani. Az utóbbi pár hétben, ilyen 2-3 hétben így ránézek erre, aztán azt vettem észre, hogy folyamatosan villog a kiegyenlítőnek a egyik lámpája, ugyebár a egyik oldal az vagy merül, vagy tölt ilyenkor. Vagy ez merült, és ez tölti, mindig attól függ, hogy melyik oldal villog. Ha például kikapcsolom magát a töltésvezérlőt, még már abba kellene hagynia lényegében ezt a kiegyenlítést, mert amikor nem kap a pozitívból töltést, akkor visszafelé tölti azért a 2 akkumulátorsort, szóval kiegyenlíti, mert van a negatív, a pozitív része, illetve ez a középső köztes része, vagy mind a 2 sor akkumulátor, tehát ez a oldali, illetve a másik, az szintén párhuzamosítva van egy középső, kicsivel vékonyabb kábellal. Nem tapasztaltam semmiféle elmozdulást, meg ilyesmi, tehát megfelelően tartják a feszültséget, illetve a rögzítésüket, nem lazulnak ki semmi. Amikor terhelés alatt van a rendszer, tehát megy a porszívó, meg minden, akkor is már ezek a kábelek is alig melegszenek, mert úgy terveztem meg őket, hogy fokozatosan, főként itt a alsó része melegszik egy nagyon picit, ugyebár itt megy végig a 2 oldalt a kábel, és akkor így a megfelelő töltöttségnek adott részen megfelelő áram folyik át, ami szinte nem is melegszik így, max itt a 2 oldalán szokott enyhén
ilyen langyosodni, tehát még a nem semmiféle kábelfüstölés sincsen. Az inverternek is a bemeneti kábelei teljesen jól mennek, rögzítések szinte nem melegszenek, vagy max langyosodnak, szóval azzal sincsen gond. De mi lehet a gond? Idehozom a hőkamerát, és akkor mindjárt fogom mutatni. Szerintem lehet, hogy lesz egy hőkamerás felvétel. Na, itt leállítom, és akkor mutatom a hőkamerás felvételt. Na, ugyebár itt van a felső része, kapcsoló, töltés, vezérlő. Az enyhén ilyen 23 fok körül van maximum. Semmi probléma, például a főkapcsoló, kimeneti főkapcsoló, se a villanyóra. Ami érdekesség, hogy ugyebár folyamatosan villog ez a töltéskivel egyenlítő, és lehet látni, hogy nagyon melegszik folyamatosan, de ez azt jelenti, hogy valamelyik akkumulátorral lehet, hogy probléma lehet. Na, nézzünk lejjebb. Nézzem a felső két sort. Ez 23-24. Most hozzányúltam. Igen. A mellette lévő hidegebb, ilyen 20 fok körüli. Szóval itt a bal felsővel valami probléma lehet. Na, mindjárt utána nézzünk, de nézzük a következő sort. Ugyebár ez a két felső, és lent már látszik, hogy a bal oldali megint ez jóval melegebb, már ilyen 31-32 fokos. Felső az meg ilyen 25-26, vagy 23-24 fok körüli. A mellette lévő megint ilyen hidegebb. Lehet látni. Eddig bazd meg. Nem örülök. Nagyon nem örülök, hogy az egyik aksi elkezdett melegedni. Emiatt villog a töltéskiegyenlítő. Nézzük a legutóbbi. Ezekkel pedig szinte nincs semmi baj. Azok mind hidegek, illetve ez a kettő, ami még hideg. Jó formán. Hát úgy tűnik, hogy a 6 darab akkuból 2 kezd megnyitni, legalábbis egy azt tuti, de a másik is kezd megnyitni. Hát nagyon nem örülök, szóval ilyen kb. 50 ropit azt szinte buktam. Majdnem. Mi lehet a probléma? Hát ugyebár ezek ilyen alsó, olcsó kategóriás akkumulátorok, ólomsavasok, amiknek az átlagos élettartalma 4-6 év a leírás szerint, és már lassan 3 éve itt vannak, de ahonnan vettem, kereskedő és a beszállító raktáraiba, szerintem ott is eltöltött ilyen 1-2 évet, tuti. Szóval a 6 akkumulátor úgy tűnik, hogy még jó, de 2 kezdi megadni magát. Nem akarom megkockáztatni, hogy a többit is kinyílja, szóval szél lesz szedve az egész akkumulátorpak, és megjelölöm ezeket a problémás akkumulátorokat, ugyebár, hogy ez már elkezdett elég jobban melegedni, és
fel is tűnt, hogy ilyen 1,2. Ott ezen pont nem látszik, de valamennyire látszik, hogy 1,2 amperral tölti folyamatosan, és lehet, hogy azt hiszi, hogy merülnek az aksik. Visszaváltok kamerára, illetve szereztem egy eszközt, amivel pontosan le tudom tesztelni ezeket az akkumulátorokat, hogy milyen állapotban vannak. Le is kapcsolom, hogy ne terhelje állandóan az aksikat a napelem most, meg a töltésvezérlő. És hát nagyon nem örülök. Ja, ilyen a kamera, ez is. Most elkezdettem marhára melegedni, mert vettem fel vele videót. De visszaváltok arra a kamerára, és szerintem szét fogom most kapni a rendszert újra. Na, jövök vissza, aztán mutatom, mi a helyzet. Szóval, hát kiderült, hogy a 6 akkumulátorból valószínű, hogy egy tuti, meg egy már elkezdett megdögölni, aminek rohadtul nem örülök, pedig ezek az akkumulátorok nincsenek is 3 évesek, hát most január környékén, hát 2026. január környékén fogják betölteni ez az új akkumulátorbank a 3. évüket. Jó, még lehet, hogy időben észrevettem, szóval most széjjel fogom kapni az akkumulátoros rendszert, és akkor szereztem egy eszközt, amivel le tudom tesztelni, hogy ez a felső, illetve a alsó miért melegszik, illetve milyen állapotban van a többi, ami még nem melegszik. Na, nem is nyaggatom tovább a rendszert, széjjel kapom, és akkor meglátjuk, megjelölöm őket, ezt a két problémásat, hogy mi a fenéért melegszik, illetve le fogom tesztelni avval az eszközzel, amit be is fogok mutatni mindjárt. Most leszettem az összes vezetéket, illetve összeköttetést magukról, az akkumulátorokról, meg mindent. Még az átkötőket is leszettem. Első lépésben megmérem az akkumulátoroknak a külön-külön a feszültségét. Most hagytam egy olyan jó fél órát pihentetni őket, hogy úgynevezett visszaálljanak a üres járati, hát a úgymond standard standby, hát készenléti feszültségekre. Ugyebár a önkisülés miatt van ezeknek a akkumulátoroknak némi önkisülése egyenként a celláknak, és hát legalább egy olyan fél órát pihentetni kell, így kikötve mindenből lényegében, hogy sehonnan se statikus, semmilyen töltést ne kapjanak. Ugyebár ez a két felső, ez, illetve a másik, ez is egy nagyon-nagyon picikét meleg, ez hideg, így kézrátétellel is meg lehet állapítani, ez is hideg, ez a kettő szintén, ez a, igen, hát még meleg, de ez a legmelegebb itt középen. Szóval egyenként megnézem a feszültségüket, hogy így lekapcsolva teljesen a rendszerről milyen a töltöttségük. Beállítom 20 voltra, és akkor megnézem egyenként legolulról. Ez most így jelenleg 13,6. Na, 13,1 durván. Ez a mellette lévő 13,25. Jó. Feljebb megyek. Na, ez az a meleg, ami felmelegedett állandóan. Ez
13,1. Érdekes. A mellette lévő 13,2, 2, ja. Jó, ez nem melegszik. Most itt a legfölsőt mérem, de benne leszek. 12,7. 13,3. 13,3. 13,21. 13,24. 13,25. Ezen az oldalon mindegyik tök jó. Ugye ez van így nagyon lecsökkenve, ez a felső. Három. 13,1. Jó, most azt csinálom, hogy kiveszem mindegyiket, és megmutatom azt a műszert, amivel fogom most kivételesen tesztelni lényegében. Az egy ilyen akkumulátor tesztel. Kiveszem a aksikat, és akkor megmutatom először azt a tesztelt, és letesztelem egyesével az akkumulátorokat. Nos, itt van az a 6 akkumulátor, ki lett szedve a helyéről, és úgy vannak elrendezve, ahogy benn voltak a helyükön, tehát fentről lefelé, és a felső sorban a bal, szintén, valamint a középső sorban szintén a bal. Ugyebár itt van ezen a részen a negatív oldal, itt pedig a pozitív oldal, és ez még mindig valamennyire langyos, meg ez, de a többi így kézrá tétellel mind hidegnek tűnik. Tehát feltételezés szerint ez a kettőnek valami problémája van, és hogyan lehet legegyszerűbben tesztelni őket. Szerencsére már a szabadkereskedelemben vannak olyan különböző teszterek, meg nemrégiben láttam Rock'n'Roll-nál egy ilyen tesztert, és ebben a videóban nem az a teszter lesz, ami Rock'n'Roll videójában fog szerepelni, az a Fierce-ni teszter, hanem egy másik fajta tesztert fogok most bemutatni, ami kifejezetten egy helyi üzletbe volt kapható, ami nem más, mint a Lidl-ben nem jó, kb. Egy hónappal ezelőtt kapható 10 pár ezer forintos akkumulátor teszter, ami mutatja az akkumulátor egészségi állapotát, valamint hogy hány százalékos, illetve ami még nagyon fontos, a belső ellenállását, illetve a maximális leadható, úgymond terhelési áramát is le fogja tudni, meg tudja mérni, valamint a kapacitását is, ha minden igaz. Nézzük meg, mi van a dobozban. Igaz, már én egyszer kibontottam, de igen. Szóval van maga a készülék, meg a gyártói vélemény. Hát ezt lehet, hogy majd el fogom olvasni, ha így elolvasás nélkül nem boldogulok vele, de lényegében így néz ki maga a készülék.
a különböző menüpontokat kell állítani rajta, illetve elindítani majd a tesztelést. Annyit kell tudni, hogy 6, 12 és 24 voltos autó, ólom, illetve hát még elméletileg nikkel metál akkumulátoroknak a belső ellenállását is, illetve állapotát is meg lehet velük mérni. Ugyebár vannak ezek a spéci kis nikkel metál aksik, a 6 voltosak, azt is le lehet tesztelni velük. Jó, hát lényegében csak annyi a egész, hogy magáról az akkumulátorról kap áramot a készülék, és az úgynevezett gyors fast tesztet kell megnyomni, és akkor fogja tudni tesztelni magát az akkumulátort. Nézzük csak, kicsit közelebb húzom. Hát akkor elkezdem tesztelni az első akkumulátort, és csak annyit kell csinálni, hogy rácsiptetem. Ja, persze, hogy azért lehetőleg jó kontakt legyen, csavarokat, hogy nehogy elvesszenek, és csak simán így rá kell. És már be is kapcsolja. Hát azt mondja, hogy vannak különböző, hát nem ezt akartam, bazd meg. Hőha, 16%. Tehát állítólag cserélni kéne. Megint rosszat, mert megszokásból itt nyomom a izéket. Ja, automatikusan izéli. Ja, így lehet. Csalni. De valahogy be lehet állítani a akkumulátornak a izéjét is. A bípelést ezt ki fogom kapcsolni, hogy ne izéljen. English-től mindenféle. Van rajta a magyar. Slenska. Espanyol. Hát English. Van a merített, ez a hagyományos, a AMG flat, spirál, zselés, meg valami FMB. Ez a EFB, ez nem tudom mi akar lenni. De ez szerintem ilyen zselés akkumulátor, vagy AMG. Jól tudom, ez inkább AMG akkumulátor. És gondolom ez valami lapos. Mert ilyen 6 szegmenses. Tehát CA. Aha, hogy milyen típusú. Itt van az, hogy meg kell néznem, hogy a gyártói véleményt. Hát ez jó kérdés, hogy az milyen típusú. Itt nem írja rá típus, hogy OT vagy V. Na, mindjárt megnézem. CA, CCA, DIN. Nincs. Akkor visszalépek, akkor lehet, hogy ez spirál. Itt is ugyanaz a izék vannak. Jó, akkor lehet, hogy gél. Regulár. Zselés. A maximális az 7,8 amper lehet. Szóval jól le kell nyomni. A 9990 amper.
Mi? 100 ampere a minimum? Hát akkor az nem lesz jó. %19-on van. 14,4 millió a belső ellenállása. Jó, megnézem a másik akkumulátort. A következő. Ó, ez 5%-on van. 18,1 millió. 12,9 feszültség. De ez most 120 amperen mérte. Érdekes. És 9%, lement 9% alá, 10% alá. Jó van. Pedig ez nem is melegedett meg semmi. $17,7 millió. Akkor megnézem itt a legfelsőt, hogy mit tapasztalok. He? 77%. SO Health 0%. Nem ahogy ez megdöglött kompletten. 73 millió. Nagyon megvan ennek nőve a ellenállása. Hajjaj! Most ezt a oldalsót tesztelem. Autóakkumulátor. Ez is 9%-on van. De 100%-on tudja. Ja. Miért? $13,21 volt. 14,63 milliamp-ohm. Tehát ennek még jó a belső ellenállása. Jó.
9% még mindig. De a charge az, nem tudom, ez a SC, SOC, ez a SH. Ennek is jó még az ellenállása, úgy tűnik. Oké. 9% ez is. A health, ugye ez a középső. 153 ampere impulzus. 14,49 századmillió. Ennek is szerencsére még alacsony a célja. Megint megnézem ezt a legfelsőt. Tehát ez a 3, ez oké. Meg úgy tűnik, hogy ez is oké. Most már 70%-on van. Ez a SOC. 31 ampert. Aha. 73. Ez volt legfőbb bal oldalt, meg ez ami alatta lévő melegedős. Aha. Érdekes. Ha. 125 ampert tud még. De ez a SOC értéke 100% és 6%-os. Érdekes. Ugyebár ez a bal oldali legalsó, ami nem melegedett. 155. Jó, ennek is jó. Jó, ennek a 4-nek még jó az ellenállása, ennek már elkezdett nőni, és ennek pedig a legnagyobb a belső ellenállása, illetve a állapota is már ilyen 70%-os. Pedig ez melegedett, meg ez is, de ez jobban. Érdekes. Hát következő teszt az úgynevezett izzós teszt, tehát mérni fogom egy izzó segítségével, hogy mennyire fog beesni maga az áram, illetve nézni fogom az akkumulátor feszültségét párhuzamba, illetve azt nézem, hogy mennyire esik be a feszültség, meg hogy mennyi áramot tud generálni. Valahol nekem van egy elég nagy teljesítményű, ilyen 12 voltos izzom, ha jól emlékszem. Ez a kis lámpákba való ilyen 20 vagy 25 wattos kis pici izzó,
azt előkaparom, és akkor megnézem, hogy egyáltalán hogyan viselkedik terhelés alatt. El is készítettem ezt a beltéri spotlámpa, 12 voltos és valami 20 vagy 30 wattos, ha jól emlékszem. Ugyebár ilyen jó pár ampert fel tud venni, ilyen körülbelül 2-3 amper körül 12 volt esetén. Szóval az elég nagy teljesítmény, hogy beessen valamennyire az akkumulátor feszültsége. Szóval most ezt próbálom ki úgy, hogy bekapcsolom magát a multimétert, illetve így rákötöm magát igen, először ezt a próbot, ez legyen fix. Hát jó lenne, ha lenne csipeszem például ehhez. Szóval, ja, hát nem fog úgy menni. Akkor ide így aládugom. Ugyebár ennek a legkisebb a feszültsége, illetve ennek a legnagyobb a belső ellenállása valami 70 valamennyi millió, és az akkumulátor teszter szerint ilyen 40-50 amper tud így úgymond leadni impulzusba. Tehát a indító akkumulátor teszt, vagy annak a hatása, hát ja. Na most itt van a jelenlegi feszültsége 2,26. Kérdés, hogy most szerintem lehet, hogy szulfidos, vagy elkezdett kiszáradni benne vagy elpárologni benne a akkumulátorsav. Szerencsére most rendes akkumulátorsavam van, tehát ha például megpróbálnám újraéleszteni őket akkumulátorsav utántöltéssel, akkor lehet, hogy vissza tudná nyerni magát a belső ellenállását, hogy nem tudna menni akkor ellenállás kisebbre, és nem olyan nagyra. Na, megnézzük, hogy mennyire esik be a feszültség. Hát 10,4 és egyre jobban esik be a feszültség. Ez azt jelenti, hogy nem igazán bírja a nagyon nagy terhelést, mindjárt leáll a 11 volt körülire. Már lement 11 volt alá. Jó. Oké. Akkor megnézem a következőt. Már visszament 12 voltra. Tehát ezzel valami probléma van. Valamiért a belső ellenállásom megnőtt. Valószínű, hogy szulfidos lett. És elkezdett elpárologni benne az akkumulátor sav. És ez is elkezdett melegedni, ugyebár ez a második sor bal oldali, és ezzel is az volt a probléma, hogy melegedett. Ez is melegedett, de nem annyira, mint ez. De különös módon ennek kisebb a belső ellenállása, és nagyobb áramot lehet kivenni, ilyen 110 vagy 120 amper impulzusba. Na. Tehát van egy, úgy tűnik, hogy rossz, hát szulfidos aksi. De különös módon a negatív oldal, ugyebár ahogy be vannak kötve a rendszerbe, a negatív soron volt. Na ez is, most itt a kamerán lehet látni, hogy 12,8 volt, van benne. Megnézzük, hogy mennyire megy le a... Na, ez úgy tűnik, hogy bírja.
tehát nem esik be a feszültség. Ez azt jelenti, hogy ugyebár a kiegyenlítő megpróbálta a baloldali sornak a feszültségét feljebb emelni, és ekközben az egyik akkumulátor az elkezdett szulfásodni. Igen. Jó, de mondjuk mivel melegedett, tehát ez is kérdéses, lehet, hogy ez is valamennyire elkezdett szulfásodni, mert ennek is nőtt a belső ellenállása, egy olyan 18, ilyen 20 millió körül volt. Tehát ez a két oldalsó, ez kérdéses. Na, megnézem a következőt, ami itt van, ugyebár a 3 sorból a legolsó baloldali. Ezt a tesztet lényegében a Ecopityunál láttam, így lehet a legkönnyebben tesztelni a terhelési ellenállását a maguknak, a akkumulátoroknak. Még jó, hogy még időben észrevettem. Meg ugyebár ezért érdemes kiegyenlítőt, ezt a ledes kiegyenlítőt beszerezni, pláne savas akkumulátorok esetén. Na, most ugyebár itt 13,13 a feszültség. Ez vajon mit reagál? Jó, úgy tűnik, hogy nem esik be a feszültség, ami nagyon jó. Jó, ez oké. Tehát a legalsó az rendben van, szerencsére. Következzen a másik sornak ugyebár ez a pozitív oldali ágnak a akkumulátor sora, ami itt van. Szintén. Na ez most, ez a 3 darab a legjobb állapotban van lényegében, meg ez a legalsó. De nézzük a terhelését, hogy mit reagál. Ugyebár mellette volt az, ami le volt csökkent, vagy növekedett a belső ellenállása. Hűha! Hát... Úgy tűnik, hogy károsította ezt a mellette lévőt. De megnézem a teszter szerint pedig ennek még jó a belső ellenállása. Ugyebár a legfelső jobb oldal és a pozitív oldalon van. Százalék, hát igen, 113. Aha. Ennek is növekedett a belső ellenállása, egy 19 millió. Oké, van még egy kérdéses. Ez melegedett, de úgy tűnik, hogy ez meg jó, mert nem esik be a feszültség. Érdekes.
de ha rárakom a lámpát, akkor ez is be tud esni. Igen. Tehát ez a felső, ez az oldali, a pozitív oldali, ez is elkezdett úgy tűnik szulfásodni. Ugyebár lehet, hogy a sorbakötés miatt túlterhelte ezt, ez a szulfásodott. Aj, de jó. Na, következő. Megnézem, hogy milyen állapotban van ez. Megnéztem azt a boltot, ahol ezeket a aksikat vettem. Még lehet egy párt venni. Jó, most 13,2. Nézzük, hogyan reagál a LED-re, vagy LED-re, lámpára. Ez is beesik, de még... Hát ez is elkezdett csökkenni. Visszaugrik legalább. Ez is elkezdett szulfásodni, de különös módon a mellette lévő, az pedig tök jól tartja magát. Kíváncsi vagyok a legalsóra, ugyebár amikor építettem be ezeket az akkumulátorokat, akkor kezdetben ez volt a legtöbbet használt, akkor egy hónapja 2023, ilyen februárban vagy márciusban, akkor szereztem be ezt a kettőt. Úgy tűnik, hogy ez egy kicsit jobb állapotban van, és 2024 első hójába, igen, amikor áthelyeztem a rendszert, akkor szereztem be ezt a másodikat. Már csak ezt a, ugyebár legalsó sor, pozitív oldali, ugyebár ott tartottam, mielőtt lemerült a kamera, hogy ezt a kettőt pedig 2024 elején vettem, amikor átraktam a rendszert ide a Space-ba. Szóval igen, na még hamar megnézem ezt a legalsót, a pozitív oldalit. Így. Most ez 13,22. Na vajon mit reagál, ha rákötöm a lámpát? Remélem ez nem esik be, mint a másik kettő felette. Ez is beesik, de nem olyan drasztikusan érdekes. Jó, megnézem, hogy... De érdekességképpen vissza is állt arra a 13,2-re, közel 2-re. Ez az aksi is, meg ez az aksi. Tehát eddig ez a legrosszabb állapotban van. Különös módon ez melegedett, de nem esett be az akkumulátor feszültség. Ez pedig szintén jó állapotban van, és nem esett be az akkumulátor feszültség. Ennél úgy tűnik, hogy beesett az aksi feszültség, de vissza is áll normálisan. Ez is 13,1. Na mindjárt ellenőrzöm, hogy tényleg most megint beesik a feszültsége, vagy...
Na, most ez is elkezdett egy kicsit beesni. De nem olyan drasztikusan, mit reagál ez a, mit még előbb mértem. Ez ugyebár lement ilyen 12,8-ra és beesett egy kicsit. Ez is be tud esni valamennyire. De visszaáll. Úgy tűnik. Igen. Mindegyik valamennyire szulfátos, de a legújabbak gyakorlatilag a legjobb állapotban van. Meg ez a kettő, meg még ez is valamennyire, de lehet, hogy a töltés kiegyenlítő, ugyebár ezt a sort nyomta, ez is elkezdett el valamennyire szulfásodni, de ez, meg ez nem annyira esik be a feszültség, meg még ezek is okék, de ennek valamiért a alacsonyabb a feszültsége a többihez képest, és ennek a legalacsonyabb. Nagyon érdekes. Most ez is megragadt itt 12 voltnál. Na. Jó lenne, ha lenne csipeszem. Ez nagyon durván be tud esni. Tehát ez a legrosszabb állapotban van. Illetve még ez is kérdéses. Érdekes. Konklúzió, hát mit tudok csinálni ilyenkor? Ugyebár ennek a kettő, pláne ez a legfelső, a leggyanúsabb, illetve a leggyengébb. Ez ennek a feszültsége esik be a legjobban, és ennek a belső ellenállása a legnagyobb. Tehát ez elkezdett elég komolyan valamennyire szulfásodni. Többiek is, de a legjobb állapotban ez a 3 van, meg a legalsó. Hát mit tudok csinálni ilyenkor? Az van, hogy akkor a két legrosszabbnak ítéltet átmenetileg kiveszem, és megpróbálom szulfidmentesíteni, most nem sav után töltéssel. Habár azt is tehetném, mert van savam, akkor már mindegyiket kicsit után töltök ilyen körülbelül 1 centiliternyit, az lenne a legjobb nagyjából. Emellett pedig úgynevezett ilyen impulzus-szerűen, most nem az a nagyon erős több ampert, amit a múltkor használtam, hanem azt a verziót, amit Ecopitio csinált, hogy fogott egy aránylag magas feszültségű, ilyen 20-valahány, 20 pár volt, de legalább ilyen 16-17 volt körüli tápot, egy olyan áramkört, ezt a 555-ös időzítőt, és úgy építettem meg, ha jól láttam, hogy ilyen néhány másodpercenként bekapcsol, aztán pár másodpercig bekapcsolva marad, és akkor szintén, amikor bekapcsol, akkor tölt, amikor kikapcsol, akkor meg pihenteti a aksit. Tehát ilyen impulzus-szerűen egy elég nagy feszültségű kondenzátort kapcsol
magára az akkumulátorra, és akkor az ugyebár a elmondása szerint így a szulfid réteget azt le tudja bontani valamennyire az akkumulátorról. Szóval a feltételezett két legrosszabb állapotban lévő aksival fogok kísérletezni. Ha beválik, akkor lehet, hogy a többi aksival is fogom ugyanezt csinálni, és lehet, hogy nem kell savazni, de akkor még jó 2 évvel ezelőtt, vagy 3 évvel ezelőtt, akkor feleslegesen vettem meg ezt a akkumulátorsavat. Nem tudom. Jó, legalább most rájöttem, hogy mi a probléma. Következő az, hogy akkor a legjobb állapotú akkumulátorokat, tehát ezt a 3-at, illetve a legalsót, azt lehet, hogy vissza fogom tenni, mert úgy tűnik, hogy ezek nem annyira szulfátosodtak, mint ez a 2. Ez is úgy tűnik jó állapotban van, de valamiért nagyon melegszik, de lehet, hogy a kiegyenlítő melegítette fel, mert ugyebben láthattátok a hőkamera videón, hogy azért eléggé dolgozott maga a kiegyenlítő. Jó, akkor ez, illetve ez, ami problémás lehet. Egyenlőre akkor a úgymond túlélőket visszateszem. Miért szulfásodhattak? Hát lehet, hogy én azt hittem, hogy ilyen pár éves akkumulátorok, tehát pár évbe tarthatták el volna a raktárba, és akkor úgy a eladástól számítva még 1-2 éven belül nálam voltak használatban. Néhányszor volt olyan, hogy lemerítettem őket, majd hagytam, hogy feltöltődjenek. Általában évente 1-2-3 alkalommal azért meg szoktam csinálni, hogy úgymond bejáratodjanak az aksik, tehát be vannak járatodva, csak valamelyest a 6 akkumulátorból 2 elég komolyan elkezdett szulfásodni, aminek nem nagyon örülök. Na de, következő lépés, hogy vissza fogom tenni a épp legjobb állapotú aksikat, és azt a tápegységes impulzus-szerű szulfásítlanítást, azt pedig a jó akkumulátorok feszültségének a épségével fogom tudni azt a tápegységet összerakni, illetve azt a kapcsolást összerakni, és azzal úgymond kitisztítani, szulfásítani az problémás akkumulátort, pláne ezt a legkisebb, ami ott van, azt a legnagyobb belső ellenállású akkumulátort. Lehet, hogy még meg tudom menteni, ha valószínű a szulfásodás okozta magát a ellenállás növekedést. Ha nem sikerül, akkor megpróbálom újra savazni. Ha az sem sikerül, akkor fel kell keresnem a boltot, meg kell néznem, hogy még kaphatóak ezek a típusú akkumulátorok, mert a régi előző akkumulátorpárnak mondjuk a polaritása az pont fordítva volt kiosztva, és nincsen kedvem megint átszerelni a oldalsó nagyáramú inverter kivezetéseket. Ja, jó, most az van, hogy akkor visszaépítem a jó állapotú aksikat, még egyszer leellenőrizem a teszterrel a belső ellenállásukat, és visszarakom őket a rendszerbe, legalábbis ezt a 4-et. Jó van, mutatom, hogy
mi a helyzet, meg közben megtelt a kamerának a kártyája. Tök jó. Mielőtt most kiválogattam a jó állapotú kis belső ellenállású akkumulátorokat. Remélhetőleg ezekkel nem lesz most egy ideig még semmi gond. Ugyebár ez volt a két legalsó, a legújabb, illetve a felső közül az egyik, ami a pozitív oldalon volt, meg közép lévő, ami itt volt, az szintén a pozitív oldal. Tehát ez a 4, ez a jó állapotú. Na de azért megbizonyosodom arról, hogy nem esetleg a töltése kiegyenlítő romlott el, tehát megnézem a töltés kiegyenlítőnek az úgynevezett ellenállását, mert ugyebár két nagy teljesítményű ellenállás per valami kapcsoló dióda, meg némi ilyen, talán valami félvezető elektronika lehet benne, de a negatív, pozitív, illetve a köztes kivezetés között valamilyen ellenállást állítólag mérnie kell. Tehát átállítom szerintem egyelőre valami kis ellenállás, ilyen 2 vagy 20 kiloohmosra egyelőre. Megnézem, hogy van-e valami ellenállás a vezetékek között szabványosan, illetve dióda teszterrel, hogy valami létezik-e valamiféle kapcsoló dióda, vagy valami. Tehát először most a fekete, ja, igen, meg a nem mutat semmit a műszer, lehet, hogy magasabbra, gondolom. Igen, alacsonyabb. Tehát ilyen 60 valamennyi kiló van a fekete, illetve a középső között. Megnézem a fehér, illetve a piros között. Szintén ilyen 60 kiló, és a fekete és a piros között gondolom ilyen 120 kiló. Nem. 25 kiló. Érdekes. Igen, gondolom a kiegyenlítő áram miatt lehet. Megnézem, hogy hát ha van valami zálat vagy félvezető izé között. Oké. És így a fehér és a... Hát ez lehet, hogy valami félvezető is lehet, nem tudom. Így meg 609. Érdekes. Hogyan épül fel a... Jó, lényeg, hogy nincsen semmiféle ilyen zállathoz hasonlító, vagy az jellegű, zállat jellegű dolog a töltés kiegyenlítőbe. Tehát egy biztonsággal rá tudom kapcsolni, legalábbis. Szóval bekötöm az aksikat, ami jó állapotúak, és sérültnek feltételezett akkumulátorokat pedig megpróbálom az EcoPityú által kifejlesztett, az a átalakított tápegység, ami impulzusba kezdi tölteni az akkumulátorokat, és remélhetőleg az a szulfád réteget azt le tudja úgymond durrantani az akkumulátor belső rácsairól. Összerakom most újra a rendszert, és megnézem, hogy mit mutat, illetve most, ha minden igaz, akkor a töltés kiegyenlítőnek nem szabadna villognia. Nagyon reménykedek benne. Na de hamar összerakom. Már fel is van rakva, be is van kötve most a 4 legjobb állapotú akkumulátor. A feszültség
összesen olyan 26 volt körüli. Ez általában, amikor így pihennek az aksik, akkor ilyen 26 és 26 és fél volt körülre szoktak lemenni, tehát ez ilyen általános. Gyors sorfeszültség, tehát oszlopfeszültséget mérek, ugyebár itt is közben össze van kötve, illetve nem villog most már végre a kiegyenlítő. Tehát a 2 darab problémás akkumulátor miatt, ami előzőleg itt fent volt, meg itt középen, az a 2 aksi miatt nem akart úgy működni. Hát most így a összkapacitás az hát 26 meg 26, 40, 52 és 50 amperóra között van, tehát az megszorozva ilyen 26-tal, ja, ilyen 400-500 wattórányi, hát ilyen körülbelül fél kilowattórányi kapacitás van most jelenleg. Kérdés, hogy a akkumulátorok kapacitása az most mennyire romlott a 2 rossz akkumulátor miatt. Jó, lényeg, hogy most úgy tűnik, hogy legalább működik. Gyors megnézem a oszlopoknak a feszültségét, hogy tényleg egyenlő-e. Azt mondja, hogy 20. Nézzük a negatív oldalt. Így összesítve 13,1. Most a pozitív oldalon 13,1. Nagyjából ugyanannyi. Ha rákapcsolok valami terhelést, akkor pedig például a kis reléket nem nagyon esik be. Hát, ja. Jó. Hát töltenem kell még néhány aksit, ilyen kis Parkside aksit, meg 1-2 dolgot. Szóval hamar letesztelem, hogy hogyan viselkedik. Én még megnézem a teljes sorfeszültséget, tehát a sorba kötött feszültség 26,2. Jó, bekapcsolom a invertert. Igen, kicsit bezuhant a feszültség, de (25,9). Jó. Most úgy tűnik, hogy 100%-on van ott a töltöttség is lényegében, mert ilyen 25-26 között van. Hát igen, most jelenleg a jó állapotban lévő akkumulátorokat, azokat most egy kicsit frissítem úgy, hogy ma töltök valamennyit, mármint használok belőlük, és holnap szerencsére napos idő lesz, és akkor kicsit regellánálódnak remélhetőleg. Hát 2 akkumulátort most jelenleg úgy tűnik, hogy veszítettem. Holnap, következő nap, október 23-a lesz néhány napon belül, szóval hát lesz majd időm, mert ünnepek után 25-től 28-ig pihenős leszek, szóval azokon a pihenős napokon pedig szerintem össze fogom állítani azt a töltő tápegységet, ami megpróbálja helyre rakni a kivett problémás akkumulátorokat. Most egy kicsit tudom azért használni szerencsére. Nincs akkora kár még, amennyire én számítottam. Jó van.
A következő nap szerintem az lesz, hogy most majd ellenőrizni fogom a nem megsérült aksiknak a állapotát, illetve a töltöttségét, hogy nap végére mennyire töltődnek vissza, illetve mennyire jól fogják tartani a töltöttségüket. Emellett pedig elkezdem azt a tápegység per előkeresem azt a 555-ös időzítő IC-t, mert építettem valami hasonló áramkört, csak mondjuk az nem ilyen percenként 1-2 hertzen megy, hanem néhány kilohertzel. Jó van, mindjárt jövök a következő snittel, és akkor szerintem lehet, hogy ez a akkumulátormentés per napelemes akkumulátormentő projekt, szerintem azt úgy fogom majd elintézni. Megmutatom azokat az alapanyagokat, amit szeretnék készíteni ezt a szulfátmentesítőt, és akkor a következő napelemes rendszeres ilyen akkumulátormentős videóba szerintem az a tusz fog szerepelni. Nézzük itt terhelés alatt mennyire esett még le a feszültség. Jó, most tartja a feszültséget. Jó. A 6-ból 4 úgy tűnik, hogy megmenekült, legalább ennek örülök. Itt van az a áramkör, amit megtaláltam, és ez tartalmaz egy 555-ös IC-t, ott lehet látni. Ennél 555, pont fordítva, tök jó. Igen. Nem tudom, ne kérdezzétek, hogy mi akar ez lenni. Valamit vezéreltem vele, de jó kérdés, hogy mit akartam ezzel csinálni. Annyit tudok, hogy van itt egy ilyen LED feliratú kábel, ami innen-onnan le van szakadva, ez pedig egy valami nagy tranzisztor, itt van rajta egy kisebb FET, ha jól látom, IRFP, vagy IRF530, igen, valami bontott FET, azt tudom. Hát gyakorlatilag nagy része ilyen bontott alkatrészekből van. Abszolút nem tudom, hogy mikor csináltam, de szerintem ilyen több mint 10 évvel ezelőtt. Akkor még nem volt olyan sok cuccom, tehát örültem, hogy ilyen protonyákot tudtam szerezni. A marha. Jó, lényeg, hogy van valami kiindulási alap, tehát van egy ilyen időzítő IC-m, remélem nem döglött meg, jó kérdés, és hát a alkatrészek cserélgetésével, de szerintem a prototípus protoboardon van, tehát először azt megépítem azon ezt, amit a Ecopityú mutatott be, és az alapján megépítek szintén egy hasonló tápegységet. Trafóm, tápegység, alapanyagom bőven van, szóval azzal nincsen gond, csak ezt a időzítő elektronikát kell megcsinálni, illetve felügyelni valahogy, hogy fel tudja megfelelő feszültségre, ami ott van, ezeket az akkumulátorokat tölteni, illetve közben az impulzusok által úgymond szulfátlanítani. Jó, hát akkor a 6 akkumulátorból ez a 2, ami ilyen problémás, a műszer, illetve ez a lámpa terheléses vizsgálat alapján, amit előbb mutattam. Jó van, hát akkor szerintem itt egyelőre ez egy több részes sorozat lesz megint. Milyen néven? Hát szerintem
az lesz a címe, hogy napelemes rendszer akkumulátormentő projekt. Ja, szerintem az lesz. És a következő részbe pedig megépítem azt a spéci tápegységet, ami impulzusba tudja majd szulfátlanítani a 2 darab akkumulátort. Meg szerintem, ha ezeket sikerül úgymond szulfátlanítani, akkor lehet, hogy a másik 2 akkumulátort is alávetem, így cserélgetem folyamatosan, és remélhetőleg mind a 6 akkumulátornak vissza fogom állítani a gyári állapotát, vagy közel a gyári állapotát, és reménykedek benne, hogy ezzel a kísérlettel nem fogom tönkretenni a jelenlegi akkumulátorokat. Jó van, ennyi lett volna ez a videó, netán tetszett, meg érdekes volt, akkor ne felejtsd lájkot nyomni, legyetek jók. Hát a következő rész az szerintem ilyen 1-2 héten belül fog jönni, ha ezzel elkészülök, mert akkor még ki is kell majd kísérleteznem azt a áramkört, meg megépítenem, letesztelnem, hogy tényleg szulfátlanítja az akkumulátorokat. Közben a jelenlegi akkumulátorokat, ami a rendszerben vannak még, azokat pedig most ilyen terheléssel tesztelem, hogy bírni fogják-e a kiképzést. De mindjárt fogok majd egy hamasnittert nyomni róluk. Jó van, köszönöm a figyelmet, ha netán tetszett, akkor ne felejtsd lájkot nyomni, legyetek jók, és aztán a következő résszel, amint tudok, akkor jelentkezem. Na, ciao. Hát, úgy tűnik, hogy most jól bírják a terhelést, mert most bezuhant egy kicsit a 92-93%-ra, és nem nagyon akar így nagyon beesni a feszültség. Jó, úgy tűnik, hogy ezek az aksik most egyenlőre túlélték az eddigi megpróbáltatásukat, de lehet, hogy ha elkészítem azt a akkumulátor töltő impulzus szulfátlanító ketyerét, akkor remélhetőleg ezeket is rendbe fogom tudni rakni velük. Majd meglátom.